Miniszteri közbenjárás ellenére sem közeledtek az álláspontok a magyar főtanszékek létrehozása ügyében a Marosvásárhelyi Orvosi és Gyógyszerészeti Egyetemen. A román fél az egyetemi autonómiára hivatkozva, a miniszter a törvényt idézve érvelt a magyar vonal létrehozása ellen. A kisebbségi vezetőség tagjai lemondtak tisztségeikről. Michnél Kosztólyú felsőoktatásért felelős tárca nélküli miniszter az egyetemen kialakult helyzet megoldása véget érkezett Marosvásárhelyre, hosszas beszélgetések után holtpontra jutott a magyar vonal létrehozásának ügye. Sajnos nem tudunk megegyezni ebben az ügyben, ennek oka a mi szemszögünk, valamint a törvény alkalmazása, de az egyetem fejlesztési stratégiájának megközelítése is. Célunk, hogy a jövőben is folytassuk a tárgyalásokat. A miniszter és a román vezetőség az akkreditáció fontosságát hangsúlyozták, holott a főtanszékek létrehozása ezzel nem függ össze. A törvény értelmében a kisebbségi oktatást vagy részlegekbe, vagy vonalakba kell kialakítani, amelyeket majd főtanszékekbe kell szervezni. Ezek számát az egyetemi szenátus határozza meg. A miniszter a tárgyalások után levonta a már köztudott következtetést. Úgy gondolom, nem a főtanszékek problémája ez. Ez egy mondva csinált probléma. A gond az egyetemen belül van, ezért többet kell beszélni a témáról. Én erre szűkíteném a beszélgetést, és nem a főtanszékekre. Ezekre nem jelent megoldást egy oktatási program vagy egy részleg létrehozása, egy magyar vonal kialakítása. Ezek olyan funkcionális gondok, amelyek előfordulhatnak az egyetemeken. Ezután a MOGYE magyar oktatói kijelentették, bojkottálni fogják az oktatási intézmény vezetőségének tevékenységét. Egyrészt felhívjuk a figyelmet arra, hogy itt bizony bajok vannak, hogy itt nincsen megoldva a magyar tagozatnak a kérdése. Másrészt nem kívánunk részt venni olyan vezetőtestületekbe, amelyek nem tartják be a törvényt, és azt hiszem, hogy ha mi önként lemondanánk a törvény adta jogainkról, akkor egészen biztos, hogy semmit sem érhetnénk el. Így egyelőre függőben marad, várjuk jobb időket. Ma délben a rektor helyettes és a két magyar dékán helyettes lemondtak tisztségeikről, a továbbiakról majd a megfelelő időben döntenek, tájékoztatta híradónkat Szilágyi Tibor.